Mezei Kálmán hajtott be a pályára. Megkérjük, hogy köszöntse a közönséget, illetve a zsűrit. Tehát a pályán Mezei Kálmán, és köszönti kedves közönségünket, aki Sári udvarból érkezett hozzánk. Jó, tökéletes, köszönjük. Tehát Mezei Kálmán a pályán, Terhes Ákos a segédhajtó, Kamila és Szilaj, hogyha jól olvasom, aki Shetland Tóni a fogadban, Kamila egy 5 éves fej, Kanca, Szilveszter egy 6 éves fejnél. Könnyű magyar díszhám látható a lovakon, egy jártató típusú kocsival van fogatolva a fogad fenntartója és támogatója a Mezei család. Mezei Kálmán után ifjú Beskó János fog következni, majd Nagy Lajos, Bíró Ferenc, Domó Imre, Komjáti Zoltán és ifjú Hevesi Sándor a póni kategória további sorrendje. Van olyan, akit életemben nem látom. Mezei Kálmán a célban 142,79 másodperces eredménnyel és hibátlanul teljesítette a pályát, bekezdett a versenyző bőven a belül 178 másodperc azon a tudjára. Gratulálom Mezei Kálmánnak. Ifjú Beskó János lesz a következő induló.